Hello, sziasztok! Üdvözöllek titeket újra a kis lakásomban. Az előző videó végén említettem, hogy a konyha felújítása szünetel, ugyanis a lapszabászatra várok már több mint egy hete. Nem szeretem, ha áll a munka, ezért ebben a videóban elkezdem a fürdőszoba felújítását, ami pedig egy kis bontással kezdődik. Úgyhogy irány az obi, és béreljünk egy csinos vésőkalapácsot. Bontók kalapácsot, azt jól láttam, hogy ez most nincs itt egy jó? Vagy elkószál? Amíg kibérem ezt a bontókalapácsot, hadd meséljek egy kicsit az obis eszközbérlésről. Vannak dolgok, amiket egyszerűen lehetetlen nem elrontani. Ilyen például ez az obis eszközkölcsönzés. A sitszállítás is ilyen, de arról majd később. Többször béreltem már gépeket az obiból, és valahogy mindig megszívtam. Szóval itt van 5 lépés, amit ajánlom, hogy tarts be, ha mégis onnan bérelnél eszközt. Első lépés. Foglalj online. Nem kell telefonon hívni őket, van online foglalórendszerük. Második lépés, legyen nálad személyi és lakcímkártya. Büszke digitális állampolgárként hajlamos vagyok ezeket otthon hagyni, pedig nem meglepő módon ezeket elkérik a bérbeudáskor. Harmadik lépés, kérdezd meg, hogy ami a dobozban van, az benne van-e az oldalon feltüntetett árban. Segítek, amúgy nincs benne. Most éppen ezt csesztem el, mondta a nő, hogy van benne kétféle vésőfej, oké? Mondom, igen, úgy tökéletes lesz. Aztán, amikor másnap visszavittem, hogy kifizessem, kiderült, hogy egy fejnek napi 3000 forint a bérleti díja. Annyiból konkrétan lehet venni egy ugyanolyan fejet újonnan. Rablás! Negyedik lépés. Amíg vársz, hogy a kölcsönzésedet regisztrálják, állíts egy ébresztőt egy órával azelőtt, hogy vissza kell vinni a gépet. Egy hosszú munkanap után hajlamos vagyok elfelejteni az ilyesmit, és ezen már több 10 000 forintot buktam az évek során. Ötödik lépés. Foglaláskor kapsz majd egy papírt, amit a géppel együtt kell visszavinned. Ezt ne a táskádba rakd, amit véletlenül magaddal vittél aznap, hanem a kocsi csomagtartójában, így azt sem tudod elfelejteni. Na de úgy látom, hazaértem, úgyhogy átadom a szót nekem. Kiírtam pár napja a szomszédoknak, hogy hangos leszek, úgyhogy remélem nem jelent fel senki. Maszk kesztyű megvan, na adjunk neki! Először szépen leszereltem a mosdót és a WC-t, valamint kipakoltam mindent a fürdőszobából. A WC-kefe tartója pedig tökéletes volt arra, hogy ideiglenesen elzárjam vele a lefolyót, és megakadályozzam, hogy a lehulló cseppék belepotyogjanak a csőbe. Aztán felkaptam a kis bestiát, és elkezdtem nyúzni a cseppéket. Végül persze volt még egy hiba az eszközbérléssel, de erről most kivételesen nem az obi tehetett. Az elején hallatszott, hogy a 11 kilósat keresem, de szerintem az végül ott volt a falon, valahogy nagyobbnak képzeltem el, és végül a 18 kilósat vittem el, ami majdnem kétszer olyan nehéz. Ezt csak utólag vettem észre, és egész bontás alatt abban a tudatban voltam, hogy nem bírok el 11 kilót. Abban nem fogok sokat bevágni, de nagyjából minden 1 perc vésés után 2 perc szuszogás következett. De mindegy is, edzésnek jó volt. A fürdő felújítása egyébként azért is sokkal izgibb a konyháinál, mert a konyhát csak át akarom alakítani. A fürdőnél viszont van egy nagy kérdés, ami lehet, hogy az egész felújítást keresztbe húzza. Van ugyanis egy szintkülönbség a fürdő és a lakás többi tere között, amit mindenképp el szeretnék tüntetni. Viszont azt nem tudjuk, hogy az emelkedés egyáltalán miért került oda eredetileg. A csövek miatt, vagy a födém közelsége miatt, a lényeg, hogy nem tudtuk. Úgyhogy bízom benne, hogy ha kibontom az egészet, végül nem megoldhatatlan probléma fogad majd. Oké, nagyon szűk ez a szög, de a lényeg látszik, szóval mögöttem a falra már le van véve a csempe. Itt látható ez a terem, amiről beszéltem, ezt mindenképpen el akarom tüntetni, és akkor most következik ez a padlócsempe. Remélem az is olyan könnyen fog menni, mint a fal. Könnyen megy nyilván, ezzel a géppel szerintem az egész házat szét tudnám verni egy hét alatt. A következő felvételek pedig fényderítenek a patka titkára. Elkezdtem bontani itt ezt az ajzatot, vagy ezt az emelkedőt, és itt az a baj, hogy olyan, mintha egy ilyen homokbányát találtam volna, vagy nem tudom, de nem találom az alját. Mondod, határozottan valami cső. Eddig simán haladtunk, most lehet, hogy valami problémába ütköztünk. Jó. Ja, Jézusom! Na, ez nagyon gyanús már. Felcsöptem régészni. Na ja, szóval itt több órán keresztül nyomoztam, és kiderült, hogy a lakás alatt valószínűleg nincs is pince,
hanem sittel van feltöltve, és csak öntöttek rá egy ilyen beton vagy cement alapot. Tehát ahogy ezt a padlót felszettem, alatta nem fog maradni semmilyen födém, ami alsó határt szabna a fürdőnek. Ez részben jó, részben pedig rossz hír. A jó része az, hogy így biztosan el fognak férni a csövek, illetve adódnak ilyen furcsa lehetőségek, amikről majd esetleg később beszélek. A rossz hír viszont, hogy ennek a helyére építeni kell majd egy stabil ajzatot, illetve hát a konyhai válaszfal stabilitása is megkérdőjelezhető. Mutatom, hogy tartunk. Padlónak úgy láttam, hogy igazából két nagyon vastag rétege van. Most a felsőt teljesen, és az alsó réteget is egy kicsit feltörtem. Ott a harcos gép. A falak már szinte tökéletesek, talán még ezt kell egy kicsit majd itt a csemperagasztót gyilkolászni róla. Ja, és ott pedig látni a konyhai csempét. Úgyhogy azt nem szeretném már összetörni, arra mindenképp figyelni kell. Úgyhogy most úgy döntöttem, egy megérdemelt kajaszünet vár engem. Az obiban egy marha pörkölt nokedlivel, illetve amúgy is mennem kell, mert elfogyott a sittes zsákom. Ez is egy tuti tipp, hogy a sittes zsákból nem lehet eleget venni. Nem tudom a hátamból mi marad holnapra, de brutál meló ez is, de élvezem persze. Az obis marha pörkölt nagyon finom. Az eszközbérléssel ellentétben mindenkinek ajánlom. A munka utolsó 3-4 órája pedig azzal telt, hogy a maradék ajzatot feltörtem, bezsákoltam, mindent kivittem szépen a ház elé. Nagyon fárasztó volt, mert én jóval többet rakok egy zsákba, mint az szokás, inkább közelebb van ilyen 35-40 kilóhoz. Amúgy az obiban 200 forint egy zsák, de lehet 100 forintért is venni. Ha valaki esetleg tud ennyire előre gondolkozni, ezzel is lehet spórolni pár forintot. Viszont, mint mondtam, én inkább alultippelni szoktam a szükséges zsákok számát, úgyhogy amikor gyorsan kell, nem bukik rajta sokat az ember, kb. 40 zsákot cipeltem aznap. Na itt vagyunk, ez már egy másik nap, kint van az összes zsák a ház előtt, és kihoztam a zuhanytálcát, meg a WC-t, mosdókagylót is, meg itt az ajtó. Most fognak jönni a sitszállítók bármelyik percben. Mint mondtam, ez is egy olyan dolog, amit nem sikerült még nem elrontani. Mindig kitalálják, hogy igazából több ez a sit, mint amit beszéltünk telefonon, és megy az alkudozás, úgyhogy most hoztam magam egy centit, és együtt lemérjük, hogy valóban 2,5 köbméter ez az egész, mert azt számoltam, megmértem itt a zsákoknak a hosszát, magasságát, szélességét, meg ezt a kupacot is. Úgyhogy reméljük itt is meg tud törni az átok végre. Hello! Ciao, sziasztok! Meg tudjátok nézni, ez így akkor 2,5 köbméter, igaz? Hány zsákod van? Kb. 40, de van egy centi nálam, és akkor nem érhetjük. Nem centizek, vigyem vagy ne vigyem? Hát akkor ne vigyétek, én mondtam, hogy 2,5 köbméter lesz, és hogyha mondom, hogy centivel tudom igazolni, Igen, akkor... ez 24, akkor 37 000 forint. Jó, igen. Akkor mit akarsz mérni? Nem értem. 43-at mondtál az elején. Igen, mert azt mondtad, hogy 2,5 a sima. Azt az mondtam, elején. hogy ez az egész, bocsánat, akkor félreértettem. Ennyi. Most. Jó? Úgy 43. Így 37. Jó. Jó? Na, most mentek el a sitszállítók, úgy érzem azért jó volt, hogy nálam volt ez a centi, ugyanis szerintem lett volna félreértés nélküle. Most tehát adok magamnak egy 4-est erre az alkudozásra vagy konfrontációra. Most az volt a trükk, az új trükk, mondom, ezt nem lehet nem elrontani, elképesztő, hogy úgy van meghirdetve, hogy a sima sit, a tiszta sit, az 12 000 forint köbmétere. Na most nyilvánvalóan, hogyha kijönnek 1 kiló sittél, azért is felszámolják az 1 köbmétert, mert nem fognak itt 1000 forintokért rohangálni, teljesen okés.
Viszont most azt találta ki a kollega, hogy hiába van 2 köbméter tisztasít, ugye a zuhanyzó meg a WC az egy ilyen vegyesítnek számít valamiért, ugye van benne műanyag, és hogy ezért se számolnak fel tört értéket, ezért is felszámolják a minimum 1 köbméter, úgyhogy nyilván ezt se lehetett sehol olvasni. Ha nagyon észnél vagyok, akkor azt tudtam volna esetleg kitalálni, bár tényleg, tehát ezek már apró dolgok, hogy igazából még ki kellett volna innen valamit, hogy azt az 1 köbmétert akkor kipótoljuk, mert így most elvittek 2 köbméter sima sittet, tisztát, és egy fél köbméter vegyeset, és azért felszámoltak 3 köbmétert. Úgyhogy ezen is egy ilyen 7500 forintot buktam, de 4-es megvan, a következő körben már ráhagytunk az 5-ösre. Na jó, ennyi lett volna már ez a videó. Voltak izgalmak nekem bőven, és adódtak is új kérdések, párat megoldottunk, de lesz úgy érzem tartalom a következő heti videóra is, úgyhogy köszönöm szépen, hogyha megnézted, és szép estét kívánok, sziasztok!